Tételkapitány urat keresik a Fehér Ingyen telefonon. Tételkapitány, Fehér Ingyen telefon. Nem ez, a fehér. Tételkapitány. A Mayo klinikáról keresik. Jó. Tételkapitány urat a Fehér Ingyen telefonhoz. Ott vagyok. Köszönöm. Viszlát, Bill! Viszlát, Bell! Szeretlek! 209-es az 1-9-es kifutóra. Viszlát, drágám! Csináltass egy fotót, ahogy odaérsz, és küld el! Addig itt van ez! Az órát! Ne! Azt ne add ide! Szükséged lehet rá! Úgyse jár! Bill! Szeretlek, Bell! Bill! Vigyázz rá! Folyton magamnál fogom hordani! Bill! Magadra vigyázz! Vigyázz! Parancsol olvasni valót? Valami könnyűt, ha van. Talán ez a röplap, hogy milyen anyagból varjunk ejtőernyőt. Jó lesz, köszönöm. Joy, láttál-e már fűben nyuszit? Elnézést, nővér. Tessék. Egy kislány van a gépen, egy beteg kislány, és... Ó, igen, tudok róla. Szegényke. Kölcsön adná a gitárját? Hát, ha sikerül felvidítani. Ó, szívesen. Köszönöm. Elnézést, hogy felkeltettem. Orvost keresek, de nem kell megijedni. Kisasszony, azt hiszem, ez az úr itt mellettem orvos. Uram, ne haragudjon, hogy felkeltettem. Ön orvos? Igen? 2 utasunk nagyon rosszul van. Megnézni őket? Hogyne, természetesen. Kapitány úr, mikor száll le? Nem mondhatom meg. Nyugodtan, orvos vagyok. Nem tudom megmondani. Satszolni tud? Hát, talán 2 óra múlva. Csak 2 óra múlva tud satszolni? Dehogy, leszállni tudok 2 óra múlva. Sűrűköd van a hegyeken innen, el kell jutnunk Chicagóig. De addig is nem tudja, mit vacsorázott a férje. Mind a ketten halat ettünk. Miért? Semmi ok az aggodalomra. Jön a doktor úr nagyon gyorsan. Rendben van. Most már tudjuk, mit várhatunk. Minden utas, aki halat vacsorázott, fél órán belül nagyon rosszul lesz. Súlyos ez, doktor úr? Rendkívül súlyos. Enyhe lázzal kezdődik, és torokkiszáradással. A vírus behatol a vörösvérsejtekbe, a beteg szédülni kezd, kiütéseket kap, viszket. A méreg ezután már a központi idegrendszerre hat, izomgörcsöket okoz, és heves nyáladzást. Majd felmondja a szolgálatot az emésztőrendszer visszatarthatatlan flatulálással, míg a nyomorult olyan nem lesz, mint egy adag rezgő kocsonya. Hölgyeim és uraim, itt a stewardessük beszél. Elnézést az esetleges kényelmetlenségért, amit a heves gépmozgás okozott az utunkba kerülő légzsákok következtében. Ilyenségre azonban semmi ok, reméljük továbbra is kellemes lesz az útjuk. Nincs önök közt véletlenül valaki, aki tud repülőt vezetni? Május 1, jelentkezz! Ez meg mi a fene? Tudja, az orosz új év. Felvonulás, jókedv, virsli mustárral. Nem bírom. Elég volt. Ki akarok szállni? Kiszállok! Nyugalom, szedje össze magát! Hagyja, majd én megnyugtatom. Ki akarok szállni? Nyugalom, menjen vissza a helyére. Majd én megnyugtatom. Nyugalom, szedje össze magát! Doktor úr, telefonhoz kérjük. Nyugalom. Kiszállok! Szedje össze magát! Majd én. Ki akarok szállni? Ki akarok szállni? Engedje meg, uram, hogy... Adakoztest... Jézus szolgáinak! Jehova tanúinak! A buddhistáknak! Az árváknak! A
Köldöknéző szektájának! Erőmű gyűjtő! Önkiszolgáló podgyászkiadás. Készítsék elő a podgyászjegyüket, hogy távozásokat felmutathassák. Rendben, kikapcsolom a robotpilótát. A katonai gépeken egészen más a vezérlés. Ez így van rendjén. Oda tudsz állítani valakit a rádióhoz, hogy te csak a repülésre figyelj? Igen, ez stewardess. Helyes. Üljön le a másodpilóta helyére. Azt mondják, ülj be a másodhelyére. Mi történik itt? Jogunk van tudni az igazat. Mindenről tájékoztatjuk önöket. Most az a fontos, hogy megőrizzék a nyugalmukat. Semmi oka pánikra. Az igaz, hogy az egyik pilóta megbetegedett, de csak enyhén. A másik kettő jól van, ellenőrzi a gép és a lelke minden rezdülését, hogy majdan tisztán léphessen az Úr színe elé. Jól van, Ted. Jó fej vagy. Jó, hogy nem tudja, hogy utálom, mint a szart. Jó, hogy nem tudja, hogy utálja magát, mint a szart. Halló? Mrs. Tétel? Itt Mrs. Tétel. Itt Ed Macias a reptérről. Kis zőr van a férje járatával. Még nem tudjuk, mennyire komoly a baj, de a főnök úgy gondolja, ön biztosan itt akar izgulni. Úgy van, már is megyek. A reptérre kell mennem. Hátul menj ki, és dobd be a kulcsot. A frigóban találsz zabot. Chicago, kezd kitörni a pánik. Hadd szálljak le. Még nem lehet. Pár pillanat és radaron leszel. Már 10 perce rajta kéne lennie. Nézd meg a radart, megvan. Még 2 perc kell neki, főnök. Még 2 perc. Akkor nagyon elkeveredett. Ugyan, csak odafigyelnek. Nehéz szülés lesz. Egy most érkezett jelentés szerint a gép Chicagóhoz közeledik. Végül is ők akartak repülni. Tudták, kérem, hogy mire vállalkoznak. Úgy kell nekik, zuhanjanak le. Randy, mi baj? Doktor úr, még kérdi. Félek, őrületesen félek. 26 éves vagyok, és még férjem sem volt. Rendbe jön minden. Meglátja, hogy így lesz. Doktor úr, nem tudja, mikor szállunk le? Hamarosan. Hogy van? Őrületesen félek. De legalább volt egy pár férjem. McCroskey kapitány, ez Roberts kapitány, Kramer kapitány, ez Colossimo kapitány, Hinshaw kapitány, ez Gates kapitány, Hinshaw kapitány, ez Roberts kapitány. Colossimo, te kezeled a relét. Roberts, ellenőrizd a forgalmat odafenn. Ne dugd az ujjadat a füledbe. Ki tudja, hol jártál vele. A mentőosztagnak 9-es leszállósáv. Reptéri kocsik 1-es, 2-es pozíció. Civil kocsik 3-as állás. Légierő 4-es, 5-ös. Minden mentőautó a 3-asra. Air Israel, hagyja el a leszállópályán. Viszontlátásra! Minden jót, és köszönjük, hogy velünk repültek. Viszontlátásra! További minden jót!